Nagy Imre feleségéről, Égető Máriáról készült esküvői fotót láthatjuk. Hogyan találkozott a két fiatal? Nagyapám Szibériából, a hadifogságból visszatérve került, ugye 1921-ben vissza a szülővárosába, Kaposvárra, ahol addigra már az Égető család áttelepült Hódmezővásárhelyről, és ők ketten, a fiatalok, a Szociáldemokraták Kultúrházában találkoztak, ahol az égető fiúk Nagy Elánnal dolgoztak a színi előadásokon, rendeztek, szerveztek, és nagymamám, Égető Maca, ahogy akkoriban hívták, hát mint egy igazi primadonna szerepelt, és állítólag nem is tehetségtelenül. Nagyapám volt az egyesület titkára, a fiatalok egymásba szerettek. Nem mondhatom, hogy az Égető család nagy helyeslésével történt ez a dolog, miután valamiért a közélet annó másképp reagált az eseményekre, sok minden sokkal előbb köztudottá vált, és tudták Nagy Imréről, hogy ő kommunista elveket vall, ugye még Szibériából hozta ezeket magával, az egész kisváros nagyon csodálkozott ezen, és Égető János pedig, nagymamám édesapja, nagyon erőteljesen részt vett a Szociáldemokrata Párt munkájában. Ő nekik elvi különbségeik voltak, mondhatnám, odáig fajult a dolog, hogy nagyanyámat, szegényt majdnem kitagadták emiatt a szerelem miatt, aztán csak mikor édesanyám megszületett, állt helyre a szeretet és a családi élet. De itt tartok a kezemben egy 95 esztendős fotót, ezen nagyanyám látható esküvői ruhában, nagyon szép a kép, és nagyon szép nagymamám is. Megértem, hogy őt szerették a színpadon. A paszpartúján már bizony látszik az idő vasfoga. Egyébként nagymamám, ahogy akkoriban ez szokás volt, amikor férjhez ment, azonnal otthagyott csapott papot, úgy is fogalmazhatok, és kizárólag a férjének, családjának, gyermekének élt, holott ő sem volt tanulatlan vidéki lány, érettségizett, dolgozott, mellette művelte a színjátszóköri szereplést, de ahogy férjhez ment, megesküdtek, utána már csak a család volt számára az első rangú. Ahogy akkor illendő, itt látszik ugye a vitrínben, egyrészt ugye kihirdették őket, eljegyezték egymást, és utána történt az esküvő, méghozzá a kaposvári főtéri katolikus templomban. Nagyapám reverzálist adott nagymamámnak, neki úgy tűnt, hogy kevésbé volt fontos, hogy az Isten reformátusa vagy katolikus itt bejelenik meg a számára. A hittantanára erősen neheztelt emiatt akkor is nagyapámra. Egy szóval a városban ez egy rangos esemény volt, az ő esküvőjük és a fiatalok házassága, beszédtéma volt, akkor nem volt televízió, mondjuk az ilyen események szolgáltatták a párbeszédre és a közbeszédre való témát. Nagyapám, amikor hazajött a hadifogságból, biztosítási ügynökként helyezkedett el, és az első Magyar Biztosító Társaságnál biztosításokat kötött, fölkereste a középparasztoktól inkább fölfelé a gazdákat, kisbirtokosokat, kicsit nagyobb birtokosokat, ugye biztosításokat ajánlott neki. Most ebbe a témakörbe ő megismerte fiatal korában, gyerekkorában az alsóbb paraszti rétegeket, mert bizony sokat dolgozott kint a földeken. Ebben az időszakban, a 20-as években pedig a gazdák problémáit, világát. Nehezen, de pozitívan indult az ő házasságuk. Hogyan alakultak házasságuk első évei?
Mondhatnám azt is, hogy hát boldogságban, mert nagyon szerették egymást. Tényleg életre szóló szerelem és házasság volt, de a külvilág bizony beleszólt, illetve hát nagyapám elkötelezettsége az eszme iránt, mert nem tudott fölhagyni avval, hogy az elképzeléseit, jövőképét megossza azokkal az emberekkel, akik az ő környezetét adták. Különös ma kimondani, agitációt folytatott ugye a parasztok körében, vagyis elmondta nekik, hogy ő már a 20-as években földet osztott volna. Ez nem volt egy teljesen egyedülálló, nem Nagy Imre fejéből pattant ki a szikra, akkoriban sokan gondolkodtak erről. Magyarország egészen feudális helyzetben volt, különösen az agrárszektor, tehát hogy szükség lenne a földosztásra, de hát a horthy rendszerben ezt ugye erősen nehezményezték, úgyhogy többször letartóztatták, többször volt börtönben, addig, amíg rendőri felügyelet alá került, és elvesztette az állását. Na most addigra született meg éppen édesanyám, ugye az ő kislányuk Erzsike. Ott állt a család, hogy nagyapám nem tudta eltartani őket. Tehát megint az megismétlődött az ő gyerekkorában tapasztalt személyes élménye, hogy az apa munkanélkülisége akárcsak most, 100 év után is sajnos, milyen intenzíven befolyásolja a család életét. Utána pedig munkanélkül volt, és a kommunista párt ajánlott számára munkát. Akkor sajnos a családnak el kellett válnia egymástól, nagyanyám maradt a kislánnyal Kaposváron, de nagyapám illegalitásba volt kénytelen Budapesten tartózkodni, mert ugye a rendőrség kereste, illetve figyeltette volna, és a Parasztok lapja című agrárlapot próbálta anyagi alapokra helyezni, szerzőket találni, szervezni, és meg is született ennek az újságnak az első száma, igazán rangos írókkal, ám de a kommunista párt azonnal kifejtette, hogy ez mennyire elmaradott és röghöz kötött, tehát magyarán szórva letolták Nagy Imrét, hogy nem ilyennek kell lenni a Parasztok lapjának. Hála Istennek ez nem akasztotta meg az ő családi útját, vagy személyes útját, viszont hát odáig jutottak, hogy emigrálniuk kellett Magyarországról, és így kerültek végül a 30-as évek elején a Szovjetunióba, Moszkvába, ahol végre állás lehetőséget kapott nagyapám, fizetéssel el tudta a családját tartani, tehát egy emigráció után állt helyre egy kis időre, megint csak kis időre a család élete. Amennyiben többet szeretne megtudni Nagy Imréről, 1956-ról, vagy általában a korszakról, látogasson el a Nagy Imre Emlékházba.